Magyarországon évek óta nagy problémát jelentett a bölcsödei férőhelyek hiánya. A magyar kormány 2019-ben elindított családvédelmi akciótervének egyik eleme éppen ennek a fejlesztését célozta meg. Az elmúlt években folyamatosak voltak a beruházások, tavaly pedig még inkább felgyorsultak a fejlesztések. Ez támasztja alá, hogy amíg 2010-ben 326 település biztosított bölcsödei szolgáltatást, addig 2019 év végén ez a szám már a 700-at is megközelítette. A szolgáltatói nyilvántartás adatai alapján Magyarország jelenleg 51 ezer bölcsödei ellátást biztosító férőhelyen rendelkezik, ez 2000-rel haladja meg az egy évvel ezelőtti számot. Ha megnézzük azt, hogy Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében ez mit jelent, ugyanúgy, ha megnézzük a 20 februári és a 19 februári adatokat, ugyancsak a szolgáltatói nyilvántartás alapján, akkor megállapítható az is, hogy a megyében közel 260 új bölcsődei ellátás biztosító férőhely jött létre. Egyébként a tavalyi évben bejelentett családvédelmi akcióterv pontjai komplex segítséget kívánnak nyújtani a gyermeket vállaló és gyermeket nevelő családoknak. A bölcsődei férőhelyek számának növekedése nagy hatással volt a nők foglalkoztatásának növekedésére is. Az adatok azt mutatják, hogy amíg 2010-ben a 3 éven aluli gyermeket nevelő édesanyák mintegy 12%-a dolgozott, ez az arány ma 18%-ot is meghaladja. A miniszteri biztos hozzátette, az infrastruktúrális fejlesztések indokolták, hogy a bölcsődei szakdolgozók bére is emelkedjen, mindez pedig azt jelenti, hogy amíg 2019-ben egy 30 éve pályán dolgozó, középfokú végzettséggel és felsőfokú szakképesítéssel rendelkező kisgyermeknevelő bruttó fizetése 255 ezer forint volt, addig 2020-ban ez 307 ezerre, 2021-ben pedig 365 ezer forintra növekszik. Ehhez hasonló mértékben emeli a kormány a felsőfokú végzettséggel rendelkező pedagógusok és bölcsődei dajkák bérét is. Nagyon fontosnak tartottuk azt is, hogy a bölcsödében dolgozó szakembereket megbecsüljük, és a kormány már egyébként több lépést is tett, illetve intézkedést is tett a bölcsödében dolgozó szakembereknek az anyagi megbecsülésének elismeréséért, melyet most a bölcsödei pótlék jelentős mértékű emelésével tovább erősítettünk, és a bérfejlesztésnek köszönhetően a pályakezdőknél ennek egy ilyen pályaösztönző hatása lesz, vagy hatása van, míg a bölcsödében dolgozó szakemberek esetében pedig egy pálya megtartó ereje lesz. A bölcsödei pótlék további emelését a kormány 2020-ban és 2021-ben két lépcsőben tervezi. Ez a következő időszakban végzettségtől függően akár 30%-kal is emelkedhet. Kovásné Bárány Ildikó kiemelte, a közelmúltban jelentősen növekedett azoknak a bölcsödei szakdolgozóknak a gyógypedagógiai pótléka, akik sajátos nevelést igénylő gyermekekkel foglalkoznak. A bölcsődei férőhelyek további növelésére 2020-ban országosan 11,5 milliárdos keretösszeg áll rendelkezésre az önkormányzatok és a civil, valamint az egyházi fenntartók részére.